Sziasztok fiúk, lányok, üdv mindenkinek újra a Star Wars Empire csatornán. Én Tamás vagyok, a mai videónk témája pedig nem más lesz, mint a klónkommandós alakulatok. Megtisztelnének, ha csatlakoznának. Hamarosan indul a The Clone Wars szellemi örököse a The Bad Batch sorozat május 4-én, amiben a címszereplő speciális alakulat kalandjait követhetjük nyomon a birodalom kikiáltása utáni zavaros időszakban. Ennek apropóján készítettem el nektek ezt a videót, amiben összegyűjtjük a lényegesebb információkat a klónkommandósokról. A videóban a kánonban szereplő három kommandót láthatjátok, ahol több volt a Legends információ, ott azt kiegészítettük. Még mielőtt viszont tovább mennénk a mai videót, a De Augustini kiadó szponzorálta legújabb gyűjteményében egy 1-2-es arányú, igazi R2D2-t hoz el nekünk, ami nem csak egy összeszerelhető, festhető kis műanyag kupac, hanem egy igazi astrodroid, amit applikációval irányíthatsz, legyen az iOS-es vagy androidos készülék, fotókat csinál, videókat készít, személykövető funkciója van, hogyha bekerülsz a látóterébe, beszél, barangol, villog, kommunikál, szinte minden csinál, mint amit egy igazi astrodroid csinálna. Mindezek mellé még magazint is kapsz, amiben releváns információkat kaphatsz a kulisszatitkokról, illetve a Star Wars univerzum más szegmenseiből. Extra ajándékok járnak hozzá, plakátok, pendrive-ok, noteszek, számtalan izgalmas dolog. Ezúton is szeretném megköszönni a kiadónak a támogatást, kihagyhatatlan ajánlat szerintem ez. Regisztráljatok a kiadó honlapján, úgy gyorsan menjetek, és most azonnal rendeljétek elő. A regisztrációnál pedig használjátok a csatorna kuponkódját, láthatjátok a képernyőn. Na, akkor folytassuk is, és vágjunk bele a klónkommandós alakulatokba. Foxtrot csoport. Erről a kommandóról van a legkevesebb információnk, mind a kánonban és a legendákban is szinte ugyanaz van róluk. A Foxtrot csoport részt vett a Sarisi csatában, ami a klónok háborúja egyik legnagyobb köztársasági vereséggel véget ért csatája, itt sem is jut meg szinte a teljes egység, és az egyetlen túlélőt, a parancsnokot is csak a csata után 2 évvel találta meg véletlenül Gascon ezredes és droid különítménye, az Abba Faron, ahol amnéziásan egy étteremben dolgozott mosogatóként. Addig eltűntként volt számon tartva, Gregor segített kijutni az Abba Farról Gascon csapatának, a háború után pedig a lázadásban is részt vett, és a Lothal felszabadítása során vesztette életét. Delta osztag. Sokak számára biztos vagyok benne, hogy ismerősen cseng a név. A kultikus klónkommandó először a Republic Commando videójátékokban szerepelt, majd könyvsorozat is íródott róluk. A kánonban a klónok háborúja hozta be őket, ők hozták vissza Halsey mester és padaványa holttestét a Coruscanti Jedi templomba, a Devaronról, Savage Opress mészárlása után. Ám ezen túl más nem tudunk róluk a kánonban. De a legendákban nagyon-nagyon sok infó van róluk. Képzésüket a Kaminón a Mandalori Valon Wu-tól kapták, akit egyenesen Jango Fett választott ki. Első bevetésük a klónok háborújában az első geonózisi csata során zajlott. A csapatnak fel kellett kutatnia és ki kellett végeznie Kitsi Pogol főherceg főhadnagyát, San Fakot. Fakot végül az üldözés során a személyes hangárjában érték utol, és a mesterlövésze a csapatnak, Szev, meghiúsította a menekülését a vadászgéppel lelövésével, amibe a geonózisi belehalt. Az első küldetésük után részt vettek a Prosecutor visszafoglalásában, amit trándosan rabszolgakereskedők támadtak meg, majd rögtön eme küldetésük után részt vettek az Omega Osztag kimentésében a Tinan szektorból. Részt vettek többek között a Maigetói, illetve a Kashyyyki csatában is, ahol elvesztették Szevet, ezeken túl számos antiterrorista műveletet hajtottak végre, és a Kaminói tudós Kószái után is ők nyomoztak. A 60-os parancs után a Delta osztag a birodalom szolgálatába lépett. Mi mással fejezhetném be a videót, mint a Bad Batch-el, akikről hamarosan jön a sorozat. A különc kommandó hivatalosan a 99-es klón alakulat nevet viseli. Valamikor a háború során a Kaminója kísérletezni kezdtek a fejvadász Jango Fett DNS mintájával. Céljuk az volt, hogy szuperkatonákat hozzanak létre. A kísérletek során viszont csak 4 klón maradt életképes. Hunter, Tech, Wrecker és Crosshair, belőlük állt össze az alakulat. Különleges képességeiknek köszönhetően kiválóak voltak titkos bevetésekre, mi rajongók először a klónok háborúja befejező évadában találkozhattunk velük, a Bad Batch sztoriákban. Az Anaxesi csata előtt részt vettek egy felkelés leverésében a Jalbek Primon, majd csatlakoztak a köztársasági csapatokhoz az Anaxesen, hogy fényderítsenek arra, hogy mi okozza a szeparatisták nagy előnyét. Cody és Rex szerint a háttérben az állhatott, hogy az ellenség valahogy megismerte a köztársasági taktikákat. Ennek a küldetésnek a keretében jutottak el egy szeparatista információs központba, ahol a csapat Rexel és Anakinnal megtudta, hogy a réghalottnak hit Echo életben van és a Skako Minoran tartják fogva. Ezután a küldetés mentőakcióvá vált, a csapatnak sikerült kimenteni a Skakon a fogvatartott Echo-t, akinek a testét a szeparatisták kibernetikus implantátumokkal ültették tele, hogy stratégiai elemzésre használják fel.
Echo kiszabadítása után az Anaxesi helyzet a köztársaságiak javára fordult, és megnyerték a csatát, amiben meghalt Trench admirális, végül, vagy ki tudja, és az Anaxest ostromló szeparatista flotta megsemmisült. A csata után Echo pedig csatlakozott a Bad Batchhez, mivel úgy érezte, hogy náluk jobb helyen van, mint a normális társai között. Ez a videó ennyi lett volna mára, de még mielőtt elmennél, írd le kommentben, hogy ebből a háromból melyik a kedvenced. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot. Elkészült a csatorna Patreon oldala, szóval ha tetszik neked a munkám, és úgy gondolod, támogass bátran havonta egy kávé árával. Cserébe megjelenítelek a videóim végén, és hozzáférést biztosítok a Patreon oldalam rejtett tartalmaihoz. Ha te is nagy rajongó vagy, és szívesen csatlakoznál a csatornához támogató munkatársként, vedd fel velem a kapcsolatot e-mailben vagy messengeren. Ha még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el benyomni a csengőt, mert különben nem kapsz értesítést a legújabb tartalmaimról. Ezen felül kövess Facebookon, Instagramon, Twitteren és blogon. Az erő legyen veletek. Sziasztok!